Szeretettel köszöntök mindenkit. Mint látjátok, nem épp a szerkesztőségben vagyunk. Ez itt az úgynevezett tesztnap. Ugye az idei bajnokság az 6 fordulós lesz. Ez a Hungarian Quad Challenge bajnokság, amiben Pista 68 is indul. És hát minél többet kell menni a géppel. Egyrészt nekem nem csak a gépet kell megtanulni, hanem ezt az egész műfajt leginkább. De így a legjobb, hogyha azzal a cuccal tanulod meg, amivel aztán menni fogsz. Volt már egy tesztnapunk Nagykőrösön, most itt vagyunk Bugyi mellett, hol máshol. Ez egy teljesen más karakterű pálya, lazább a talaja, hosszabbak az ugratók, jobban fekszenek ezeknek a gépeknek. De hát nyilván itt most tempót mérünk körülbelül. Szóval ez egy olyan kollektív teszt, hogy nem csak magunkat nézzük, nem csak a gépet nézzük, mert ez még annyira új, bár már azért csináltam veled a kárt. Hát itt megharapta a Raptor a szöges drót, múltkor Nagykőrösen belegabajodtam egy kicsit, a kerítést összecsokorba szedtem. Ja, arról fotót láttuk. Igen, arról láthatatok fotót, hát ez ilyen, ez egy ilyen műfaj. Mikor van az első? Hát most jót kérdeztél, itt van nekem a, mindjárt mondom, várjál valahol. Itt vannak lementve, itt. Április 4-én van az első, május 2, május 3, szeptember 5, október 17, ez 5, de még van plusz egy futam. Úgyhogy... áprilisig kéne valamit. Áprilisig kéne összeszoknom úgy a géppel, tudod, hogy ne... Hogy is mondjam, hogy ne, ez most lehet, hogy tudod, ez ilyen, mindenki máshogy áll hozzá. Én próbálok alulról építkezni, didaktikusan. Figyelem nagyon, hogy mikor mit csinál, hogy dolgozik. Ugye ez egy aktív futóműves gép, ez másodpercenként 200-szor vesz mintát. Ez egy nagyon, nagyon komoly futómű, ami alatta van. Milyen beállítással mennyi? Ugye három állása van. Puha, sport és kemény. Illetve csak a hátulja hajtson, vagy mind a négy kerék. Lazatalajon nyilván úgy vagy gyors. Leállítom, Peti, jó? Pillanat, Peti a csapatfőnökünk. Petikém, leállítom már. Már kiböfögte magát, amúgy itt a... Ott még egy picit talán látszik, hogy hogy ízzik vörösen a turbó, de már lehet, hogy már nem. Ez egy kéthengeres turbómotor, 170 lóerővel. Ami azért nem kevés, tekintve, hogy az egész Miskulancia 700 kiló körül van. Szóval azt figyeljük. Én azt nézem, hogy hogy működik a gép. Mennyire tudom vezetni összkerékbe. Ugye nem szeretem összkerékbe használni, de muszáj adott pillanatban, és itt is összkerékkel kell menni. Kicsit eltart, amíg hozzákapcsol az első kerékhajtás a hátsóhoz. Ezzel számolni kell kanyar előtt, ott hamarabb adsz gázt. Menet közben kapcsolgatod? Nem, menet közben. Hát tudod, hátsó kerékben lelassítasz, vissza tudod kapcsolni összkerékbe, akkor, hogyha megállsz teljesen. Ugye el kell döntened. De ez a karcolás is úgy történt, hogy gázt adtam, nem történt semmi, összkerékben voltam, akkor elkövettem azt a hibát, hogy nyilván ilyenkor még inkább gázt lesz, mert mi a fasz elástuk magunkat, na és akkor húzott hozzá az eleje, és egyenesen kihúzott bele a drótkerítésbe, erre most már figyelek egy ideje, meg ugye vezetéstechnikailag nagyon fontos ezeknél a variátorosoknál, hogy amikor levegőbe vagy, vedd el a gázt, mert amikor leérsz és pörög a kerék, megy a hajtás, akkor egyszerűen annyira összefeszül, egy olyan feszültség keletkezik az egész hajtásláncba, ugye ami nem csak a féltengelyének rossz, hanem a variátor szíjat is, ami itt van ezen az oldalon. Gyere egy picit, itt meg tudom mutatni. Itt emögött, a fedél mögött lakik ugye a variátor szíj, körülbelül 8 perc lecserélni. Nekem mondjuk 10, de Gabesnak, a csapattársamnak, aki a Matador a csapatban és a tavalyi bajnok, neki már sokkal kevesebb. Plusz ugye figyeled a gépet, beállítasz magadra mindent, teszteljük a rádió kommunikációt, ugye idén 4 géppel indulunk a bajnokságban, a mi csapatunk, a Weekend Center Racing Team. Hát mi van? Amúgy Peti, aki folyamatosan telefonál, ő a csapatfőnök. Rendkívül tapasztalt és tudja, hogy például ez a bedlockos kerék, ez jó, ezek nagyjából a legjobb gumik, amiket megvehetsz rá erre a talajra. Minden talajon mást kéne használni. És melyik mindegyik pálya ugyanolyan nagyjából? Nem, nagyon eltérőek a pályák. Van, amiben például egyáltalán nincs ugrató, valaminek sok kemény, tömörebb a talaja, de hát nyilván 2 óra a futam, kihordod. Például arra is figyelni kell a nyomvájúba, amikor mész, ne csapja oda folyamatosan az oldalát, mert nagyon ütöd a féltengelyt. És ugye már vele folyamatosan 2 órát? 2 órát folyamatosan nem mentem vele, de nem is az a cél most, hogy menjünk folyamatosan 2 órát.
ilyen 25-30 perceket be kell osztani a gépet, azért ez se bír mindent. Szóval nagyon kezes, nagyon aranyosan alá dolgozik, jó veszi az ugratókat, nagyon jó ez a futómű, de ez se egy tank, ezt sokan elfelejtik, ki is esnek aztán a két órás futam alatt. Mindent ezzel se tudsz megcsinálni, tudni kell a korlátait, főleg a fizikai határait, hogy mikor kezd el borulni, mikor így. Mert meglátod, ha beülsz, hogy azért utasként borzasztóan rossz érzés vele menni. Ez nem olyan lesz, mint amikor a Brudernál mentünk, a laposon, ez itt nagyon más. Viszont amikor ugrálsz, meg a... És ezt hozzad magammal? Azt semmiképpen ne hozzad magaddal. Viszont amikor ugrálsz, és a levegőbe vagy, és egy pillanatra fellép az a súlytalan állapot, az meg mocsok jó, és akkor imádkozol, hogy hűha, hogy érünk már le. Ugye ne orra essé, ne fenékre, próbálj meg négy kerékre érkezni. Nyilván az ugrató előtti pillanatban a gázzal tudsz játszani, hogy most akkor hogy billentsé, meg hogyan nem. Plusz ugye teszteljük a rádiókommunikációt, meg ugye folyamatos videostreamet próbálunk biztosítani, ezen dolgoznak itt a technikus srácok. Kemény billeg a nyakán, meg egy nyakpárnát fog kelleni beszereznem. De jó, és akkor ez a nap, ez erre van, erre volt a múltkori nap is. Kell a méter egyszerűen, nekem meg főleg a fiúk sokkal gyakorlottabbak, nekem nagyon kell az, hogy menjek vele, faragjam le a köridőket, ugye most mérünk köridőt is, ott van a kis transponder felszerelve, vissza tudjuk olvasni. Most fölmentem először egy pár körre, még 10 másodperccel vagyok elmaradva ezen a rövid pályán. De látom, hogy hol van benne, szóval messze nem toltam annyira, meg nem toltam túl. De bitangerős a gép, szóval fia, akkorát olyat lép, hogy lefosod magad. Csak nagyon figyelni kell arra, hogy melyik ugratóra mennyivel mész fel. Szóval azt, hogy te ott billegsz, meg tök jól mondják, hogy jó a váltós, meg minden. Aha, csak közben nézni kell a kilométerórát, meg például az egyik ugratót az 70-nel megugrod, 75-tel meg már beleállsz a földbe a végén, az bukfenc. Szóval ezt már szakítottuk le róla. Teszem hozzá, nem én voltam. Ezt a lemezt. Látod, itt már is van repedve. Mert így érkeztünk meg. Szóval annyira érkeztünk meg, hogy ez itt ide beállt a földbe. Az már belülről nagyon rossz. De egy mocsok jó gép, és igazából az a jó ebbe a bajnokságba, hogyha belegondolsz, nyilván nem egy top bajnokság, nagyon nagy benne a mókafaktor, de, és ez nagyon-nagyon fontos, hogy újonnan megveszel egy, mondjuk ez egy csúcsmodell, amivel én megyek, meg se érdemlem igazából, de ez egy csúcsmodell, ez drága, ez több mint 10 millió forint, vagy mondjuk 10. De megveszel egy szívó 110 lovas, mondjuk 6-7 millióé, 8-é, és már azzal is eredményes tudsz lenni, mert annyira nem számít az erő. Sokkal inkább számít a vezetéstechnika, meg az, hogy két óra alatt te behozd a gépet. Szóval nagyon jó eredményeket értek el, dobogón álltak azok a srácok is, akik nem turbóssal mentek, mint én. Ergo, ebbe beleülsz, megveszed 6 millióé, beleülsz, és használod, az rész ready. És van hozzá alkatrész, ha kell, nem drágák, ha nem borulsz vele nagyot, nem szakítod ki a féltenger. Érted? Szóval ez igazából hülyén hangzik, de ez egy olcsó változata a motorsportnak. Egy zsigulit se építesz meg 5 millió forint alatt, és azt revíziózni kell minden, ezen maximum a szíjat cserélgeted. Gyerekek, ha beülnek egy kicsivel nagyobb, mint 500-asba, az már 4 millió, de kicsit tudsz venni 2 millió is, és már ott is van vetélkedés, ott is van verseny, rengeteg kategória van. Szóval igazából ez olcsó. Sportolni, ez egy olcsó beugró, meg kell csinálni egy sportorvosit, kell szerezni egy licenszet, amit nyilván az Egyesület intézett el nekem is, és onnantól kezdve mehetsz, mert készen van. Ez benne a legjobb. Menjünk mi is. Ja. Kéne neked egy bukó. Az nagyon. Jó van, figyelj, egy a lényeg, ha bukfenc van, ezt csináljad, ne tedd ki a kezed. Nem fogod megtartani. Így, húzd össze magad, mint a kis büdös bogár. Jó? Na, úgyhogy így, ezzel megyünk, aztán meglátjuk, hogy meddig jutunk a bajnokságban. Nincsenek vérmes reményeim, mert tudom nagyon jó, hogy sokkal gyakorlottabbak, meg sokkal fiatalabbak is mennek. De ha nem is idén, akkor azért jövőre oda szeretnék érni egy párszor a dobogóra, vagy hát meglátjuk. Gyakorolni kell. Nem fogom elvenni, de nem is akarom összetörni, mert nem az enyém ezt. Ezt mindig észbe kell tartani. We'll be right back.
épp indultam volna haza, akkor gondoltam, fölveszem még Pityut, ahogy ugrik egyet. Aztán erre értem ide, hogy Pistát le fogják húzni a pályáról valamiért. Ugye megkérdezem tőle, mi történt. Mi történt? Hát ami általában történni szokott az esetek 99%-ában, ugye ez a variátor szíj, amiről beszéltem is, ez szakad a leginkább. Ez körülbelül, hát nem tudom, most azért intenzív 1000 kilométert bírt, vagy 2000-et, azért a srácok mentek a géppel. Az volt az, és annyira fasz helyen, egyrészt nagyon jó köröm voltam, ezt el kell mondanom. Egy kretén helyen szakadt el, mert tudod, a nagyugratónál direkt elvette a gázt, és amikor alárágtam a tüzet, leértünk, egyenes, teli, csat! El is durrált, úgyhogy meg is állt a Gabe, ezt mutasd meg, hogy ilyen diszkréten bontat most ő engem, csapattársam. Ki kell cserélni a szíjat, aztán megyünk tovább, igazából az eldobott köridő bosszant nagyon. Nem a tény, hogy most ki kell cserélni ezt a variátor szíjat. Ennyit ez bír. Teljesen normális. Ez teljesen normális, ez ennyit bír. Ez ennyit bír, ha így használod. De hát akkor legalább most fel tudom venni, hogy milyen egy szícsere. Igen, fel tudom venni, hogy milyen egy szícsere. Hát Gabesz le nem mondja a fél erdőt a Bigfoot-tal. Érzed a szagot? Aha, kicsit ilyen gumiszag. Ugye ez a szíja, hogy a variátor tárcsák közé szorul, az kicsit megég. Ez ilyen, ilyenkor inkább nem járatjuk meg, semmit nem csinálunk. Ez adja át a hajtást, és hallom, hogy lepadlózom, menjünk, siessünk. Csat, nem bírta. Hát sajnálom, Pityu. Ne sajnál, tehát felrakjuk a szíjat, azt menjünk tovább. A szíjból azért vagy jó állunk. Ennyi. Szóval azért az itt kopófogyó. Na. Erre csak ha ez versenyen van, akkor szopó, mert ugye akkor megállt. Ott nem is cserélheted? Cserélheted, csak ha valahol a susnyába állsz meg a 4 kilométeres pályán. Akkor amíg onnan kihoznak. Akkor. Na röhögnek. Bűnös. Kicsit de ilyenkor meg rá kell indítani, ezt megpörgetni. Várja, menj el a kezem! Menj itt a kávé! Van benne egy kis kávé darab, akkor izé, nagy kupán csak jó. Látok egy nyomot, hogy vagy a kipufogóban van, vagy kidobta a pálya szélére. Kicsit be kell melegíteni, kell gurulni vele egy pár métert, finoman. Törgött, úgy. Jó? Indíts be. Azt viszont indítani, hogy nyomod. Ide repült a kezembe. Jaj, ott elkaptam. A műsor támogatója a Petronas motorolajok kiemelt forgalmazója, az olajshop.hu. Üzletberendezések, bemutató állványok nagy választékban akár azonnal budapesti raktárunkból. Egyedi gyártású bútorainkra kérjen ajánlatot most. www.tisafer.hu. A prémium minőségű AZ Meister Tyler kenőanyagokat úgy fejlesztettük ki, hogy a legzordabb körülmények között is maximálisan teljesítsenek. AZ Meister Tyler kenőanyagok az Unix autótól. Készen állsz? Automobil és Tuning Show. Múlt, jelen és jövő autócsodái egy helyen. Belépőddel egy Porsche-t is nyerhetsz. Március 20-22 között Budapesten a Hungexpon. AMTS.hu. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le semmiről. Ha pedig valami menő speedzone-os cucc kell, akkor irány a webshop!